Már kora estétől pezsgett az élet a kiállító helyeken a kulturális intézményekben szombaton, hiszen az idei évben az országos programsorozat kiemelt helyszíne volt Székesfehérvár. Az egyik első tárlatvezetés helyszíne a Városháza volt, ahol a bejáratnál már délután gyülekeztek a látogatók, hogy részt vegyenek egy különleges túrán. Az érdeklődők Eccser Palkovics András polgármester és Kulcsárné Németh Marian idegenvezető kalauzolta a 15. században emelt épületben. Megmutatjuk a kis tanástermet, megmutatjuk a polgármesteri irodát, megmutatjuk a koronamásolatot, és közben elhangoznak a épület történetével kapcsolatban is érdekesek, de a mindennapok használata során is olyan kulisszatitkok, hogy mi van, hogyha nagykövet, vagy éppen közjogi méltóság érkezik a városban, hogyan tartunk itt ünnepségeket, diplomaosztókat, kulturális programokat, és annak nagyon örülök, hogy mindig nagyon sokféle generáció érkezik, és jönnek a nagyon picik, és jönnek a kicsit régebb óta fiatalok egyaránt, és ők együtt járják be velünk közösen a Városházát. A látogatók a folyosokon keresztül bejárták az épületet, a belső teraszról kitekintettek az udvarra, ahol 1938-ban országgyűlést is tartottak, majd a kis tanástermen át érkeztek a polgármester dolgozó szobájába, amelynek ablakából Mújkót és a Városházteret is megnézték. Minden eredetet hazahozunk Fehérvárra, mégiscsak az én értékítéletem szerint alapvetően minket illet, de addig is gyönyörködünk ebbe a szépségbe. A körsét a résztvevőihez a Szent Korona, a koronázási kard és az országalma hiteles másolatainak helyszínén csatlakozott Hankó Balázs, aki július 1-jétől látja el a Kulturális és Innovációs Minisztérium vezetésének feladatait. Azért is fontos Fehérvár, azért is fontos ez a programsorozat, mert hogy értéket ad, értéket közvetít, identitást ad, kristályosodik a kultúra koronázó városunkhoz, amely még további értékközvetítést is teremt, hiszen jól tudjuk és köszönjük polgármester úrnak azt a kezdeményezést, hogy idén, aki részt vesz itt Fehérvárot a Múzeumok Éjszakája rendezvénysorozaton, támogatja a Regőci István Alapítványt, és ezáltal a Covid árvákat is. A miniszter kiemelte, Székesfehérvár kulturálisan is identitást ad, és nem véletlenül lett a Múzeumok Éjszakája kiemelt helyszíne, hiszen a koronázó városban tavaly rekordot jelentően több mint 11 000 látogató vett részt a különböző programokon.